estét kívánok, köszöntöm Önöket. Október 24-e csütörtök van, ezek a Győr Plusz Televízió legfrissebb hírei. Az 1956-os forradalomra és szabadságharcra emlékeztek szerdán, Győrben. Az október 23-ai ünnepség sorozat szerda reggel a Városházán kezdődött, a Szigeti Attila emléktáblánál folytatódott, és a Golgota emlékműnél ért véget. Gyermekek és szüleik is nagyon várták már Gyárváros legújabb játszóterét, hiszen a Kiskúti úton egy vadonatúj 21. századi szabadidős parkot kaptak az ott lakó családok. A fejlesztés több mint 32 millió forintból készült el. Rendhagyó módját választotta tevékenységének bemutatására a Győr-Moson-Sopron megyei rendőrfőkapitányság bűnmegelőzési osztálya. A szervezet is csatlakozott az interneten futótűzként terjedő Tetris Challenge-hez, vagyis a Tetris kihíváshoz. 30 év egy ember életében nagy idő, de a történelem fonalán egy nagyon aprócska szakasz, amit ma is óvnunk, vigyáznunk kell. Hangsúlyozta beszédében a győri önkormányzatot képviselő Radnóti Ákos az 1956-os forradalom és szabadságharc eseményeire és hőseire emlékező ünnepségen a Golgota emlékműnél. Az október 23-ai ünnepség sorozat szerda reggel a Városházán kezdődött, majd a Szent István úton található Szigeti Attila emléktáblánál folytatódott. A győri Városházán kezdődött a megemlékezés az 1956-os forradalom és szabadságharc eseményeire. Hagyományosan Szigeti Attila emléktáblája előtt tisztelegnek először a város és a különböző hagyományőrző csoportok képviselői. A Városháza folyosóján dr. Fekete Dávid mondott beszédet. Az alpolgármester felelevenítette, Győr az elsők között csatlakozott a forradalmi városok sorához. Itt ezeken a folyosókon 1956-ban megalakult az a forradalmi tanács, amelyik néhány napon keresztül a valós irányítást elvégezte, néhány napon keresztül arra volt hivatott, hogy a kommunista állam berendezkedést megdöntő forradalmárok fontos gyűjtőhelye legyen, és egy nagyon fontos döntési központ legyen. Mi győriek büszkék lehetünk arra, hogy Tihanyi Árpádot, Földes Gábort, vagy éppen Szigeti Attilát adtuk a forradalom napjaiban Magyarországnak, és ők voltak azok, akik az maguk hitével, kitartásával, antikommunista meggyőződésével szolgálták ezt a nemzetet, ezt a hazát, még ha csak néhány nap, még ha csak néhány hét jutott is nekik. A rövid beszédet követően elhelyezték koszorúikat a város képviselői az emléktáblánál. Ez pedig már a Szent István út 5 szám alatt található emlékhely. Ez az épület volt a Dunántúli Nemzeti Tanács épülete, és itt helyezték el Szigeti Attila domborművét. Rendszerint itt folytatódik a megemlékezések sora minden évben, október 23-án. Az épület felújítása miatt azonban két évig nem volt lehetőség a koszorúzásra. Így emlékeztek az 1957-ben elhunyt politikusra. Az emberek ráéreztek, hogy közülük való Szigeti Attila. Őszinte, mindig azt teszi is, amiről beszél, nem a saját, hanem a közösségek hasznát és javát akarja. Sokak azonnali tiszteletét és támogatását megnyerte okos módon bölcs magatartásával. Az emlékező szónoklatot követően itt is elhelyezték az emlékezés koszorúit Szigeti Attila domborműve előtt. Tisztelség! Figyelj! Fogadás közepről! Tisztelt! Ez pedig már a Golgota emlékmű. Rengetegen érkeztek az ünnepségre, hogy közösen emlékezzenek az 1956-os forradalom és szabadságharc hőseire és eseményeire. A rendezvényen a győri önkormányzat képviseletében Radnóti Ákos mondott ünnepi beszédet. Egyre többen kérdik, hebegve, mert végképp nem értik. Ők, akik örökségbe kapták, ilyen nagy dolog a szabadság? Tisztelt hölgyeim és uraim, kedves emlékezők! Bizony, ilyen nagy dolog a szabadság. Márai Sándor Mennyből az Angyal című versében azok nevében teszi fel a kérdést, akik a szabadságot örökül kapták, akik a szabad világba beleszülettek. Nekik ez olyan természetes, mint ahogy a levegőt vesszük egymás után. Azok azonban, akik nem voltak ilyen szerencsések, és a szabadság csak valami távoli vágyálomként élt a szívükben, egészen másként értékelték azt.
A hosszas fuldoklás után 1956. október 23-án ismét levegőt tudtak venni. Zamatos, tiszta és friss levegőt. Radnóti Ákos beszédében párhuzamot font az 1948-49-es és az 1956-os forradalom és szabadságharc eseményei között. Az emberben ilyenkor október derekán kettős érzés kavarog, hiszen közeli még az emlék október 6-ról, amikor az 1848-49-es forradalom és szabadságharc leverésére és áldozataira emlékszünk. Mint tudjuk, az a szabadságharc is egy vértelen forradalommal, a magyarok hegyet völgyet megrengető felkiáltásával kezdődött. Rabok, tovább nem leszünk. Zúgta ezer meg ezer ajak, végül az a harc is elbukott, akkor is a túlerő győzött, és akkor sem maradt el a kegyetlen megtorlás. A történelem ismét vi önmagát. Mondhatjuk mindenre, de mindez nem véletlen. Mert a márciusi ifjak és a szabadságharc hőseinek bátorsága beleívódott a magyarokba, és erőt adott 1956-ban is. Az alpolgármester a helyi eseményekre térve elmondta, városunkban is magasba emelték a lyukaszászlót, a győriek is csatlakoztak a forradalomhoz. Földes Gábor, Szigeti Attila, Tihanyi Árpád, Török István, csak hogy néhány nevet említsünk történelmi alakjaink közül, akik tetteikkel valódi hősökké váltak. Sajnos mártírjainkra is emlékeznünk kell, akik a puskaropogás után rogytak a földre. Máté Mária, Halász Ödön, Szabó Béla emlékét az emléktábla mellett sok ezer lélek őrzi. Szerencsére azonban vannak olyan 56-osok is, akik még ma is köztünk élnek, és el tudják mondani fiataljainknak, hogy mi is történt 63 évvel ezelőtt. Az ünnepi beszédet követően a Győri Nemzeti Színház színészei adták elő erre az alkalomra komponált műsorukat. A színvonalas előadást követően az önkormányzat, a város különböző szervezetei, valamint a hagyományőrző egyesületek képviselői helyezték el az emlékezés koszorúit a Golgota emlékműnél. Gyermekek és szüleik is nagyon várták már Gyárváros legújabb játszóterét, hiszen a Kiskúti úton egy vadonatúj 21. századi szabadidős parkot kaptak az ott lakó családok. A két ütemben 32 millió forintból megépült létesítményt a környékbeliek ma reggel vehették birtokba, de a park a jövőben tovább bővülhet majd. A városrész önkormányzati képviselője azt ígéri, folytatni fogja a körzetben már elkezdett munkát, szem előtt tartva a környéken élők igényeit. A Kiskúti út nemrég elhanyagolt sportpályája mára már csak emlék, hiszen egy modern 21. századi játszótér áll a helyén, amit csütörtök reggel vehettek birtokba a környékbeli családok. A játszótér építése két ütemben zajlott, melynek keretein belül számos játszóeszköz került ki a területre, valamint a környezetre is nagy hangsúlyt fektettek a szakemberek. Ennek a jelenlegi játszótérnek a helyén korábban egy elég rossz állapotú sportpálya volt. Ezt a önkormányzati képviselő kezdeményezésére megszüntettük ezt a sportpályát, és megkezdtük egy korszerű, modern játszótér kialakítását. Ennek a játszótérnek a kialakítása is több ütemben történik. Az első ütemben bizonyos esőfelületeket, burkolatcseréket valósítottunk meg, illetve elvégeztük azokat a szükséges terepmunkálatokat, amiknek egyáltalán feltétele volt, hogy ez a munka megindulhasson. Tehát az első ütemben is már több játszóeszköz került ki a területre, ennek megfelelően öntött esőfelületeket alakítottunk ki, illetve elkészült a parkon a játszótéren átvezető járda műköves burkolatának egy része is. A játszótér építése ezzel azonban nem ért véget, hiszen a terület nagyságából adódóan számos lehetőség rejlik még a fejlesztésre, amit ki is használnak az érintettek. Ahogy látszik, itt a következőkben még parkosítási munkálatok is hátra vannak. A csúszópálya mellett már elültetésre került egy babérmegy sövény és egyéb fásítási feladatokat is elvégeztünk, de természetesen a füvesítés és a további bővítés az még hátra van. Ennek a játszótérnek a bővítésére van lehetőség, hogy ez milyen ütemben zajlik, ez majd a jövő terveinek megfelelően fog eldőlni. Az igényesen kialakított játszótér számos kikapcsolódási lehetőséget nyújt, amire fontos vigyázni azért, hogy hosszú távon a környékbelieket szolgálja majd. A körzet önkormányzati képviselője azt ígéri, a fejlesztések a jövőben tovább folytatódnak.
Nagyon sok gyermek él a környéken, és Győrváros kiemelt célja, hogy a családosokat is támogassa. Így valósulhatott meg ez a játszótér, jelenleg ugye a második üteménél tartunk. És hát most már ugye egy újonc képviselőként mondhatom, hogy a folytatás pedig garantált. Ugye eddig is az elődöm Kalmár Ákos képviselői keretéből volt finanszírozva az első két ütem. Tőlem sem fog kisebb támogatást kapni a kerület, sőt szeretnénk utakat felújítani, és nagyon sok tervünk van. Ezt a játszóteret is szeretnénk kiegészíteni olyan egységekkel, ami akár a felnőtteknek is nagyon jó kikapcsolódási lehetőséget kínál. Én arra kérek mindenkit, hogy mi dolgozzunk, mi fejleszthessük ezt a környéket, ők pedig vigyázzanak minden olyan egységre, amit kitelepítünk, hiszen azt tudom, hogy az építés megtörténik, azzal nincsen vége azért ennek. Használják, jó egészséget kívánok, és vigyázzanak rá, mert ez nagyon fontos, hogy sokáig itt is maradjon. A fejlesztés két üteme 32 millió forint önkormányzati forrásból valósult meg. Szülői értekezletet tartottak a Wilkor Hungária Kft-nél. Az eseményen köszöntötték azokat a diákokat, akik lehetőséget kaptak arra, hogy a gyakorlati oktatásukat a cég telephelyén végezhessék. A vállalat már negyedik alkalommal vesz részt a duális képzésben a Págis szakiskolával együttműködve. Fontosnak tartják, hogy segítsék és felkarolják a fiatalokat annak érdekében, hogy kiváló szakembereket képezzenek belőlük. A Wilkor család tagjaival fogadták azokat a págiszos diákokat, akik most kezdték meg gyakorlati képzésüket a cégnél. Az immár hagyománnyá vált rendezvényen a fiatalokat szüleik is elkísérhették, hogy ők is bepillanthassanak arra a helyre, ahol gyerekeik a gyakorlati képzést fogják végezni. Annak idején az apám velem is eljött az iskolába, és nem azért, mert minden szülő értekezlete. Én azt gondolom, hogy fontos, hogy a szülők is lássák, hogy a gyerekük milyen környezetbe kerül, mégis milyen lehetőségek adódnak az iskola év alatt, milyen tudásra tudnak szertenni, milyen környezetbe, és nem utolsó sorban, hogy adott esetben majd egyáltalán mi mit látunk, hogy ezzel a szakmával hova lehet elhelyezkedni. Egy szóval nézzék meg a környezetet, hogy hol tölti el a fiúk várhatóan a következő 3 évet. Az ügyvezető elmondta, hisznek abban, hogy a cégeknek és az iskoláknak szorosabban együtt kell működni ahhoz, hogy kiváló szakembereket tudjanak képezni. A duális képzés keretein belül a gyerekek belecsöppennek a való életbe, így tapasztalatot is itt szereznek. A gyerekek iskolába járnak, és egy hétig pedig nálunk dolgoznak. Itt gyakorlatilag az iskolai tanterv szerint megyünk. Az elsősök például gyakorlatilag műhely munkákat végeznek, mint fémipari megmunkálás, ugye az első fél éves téma, és utána kezdődnek a villamosipari dolgok, és igyekszünk a szakmai előírásokon, a minimál tudáson túl egy jelentős kitekintést adni a tekintetben, hogy a Wilkornál a szakmai tevékenységükről azt hiszem, hogy talán az országban a legszélesebb, tehát gyakorlatilag majdnem minden szegmensét végezzük a villamosiparnak erős engáram tekintetében. A Págis igazgatója köszöntőjében elmondta, hogy fontos az iskolának ez az együttműködés, hiszen az intézmény családi a szellemisége azonos a Wilkor Kft-ével. Köszönettel tartoznak nekik, amiért a gyerekek testközelből szembesülnek a szakma ügyes-bajos dolgaival. Bastonyi László híradónknak elmondta azt is, hogy az iskola végeztével milyen lehetőségei vannak a diákoknak. Ugye itt a duális képzésben két lehetőség van utána. Egy, hogy maradnak dolgozni nálunk vagy máshol. Maradnak nálunk is, hála Isten szép számmal. Illetve tovább tudnak tanulni. Erre is két lehetőség van. Egyrészt a nappali tagozaton, tehát kvázi érettségét tudnak tenni. A következő két évben még rendesen nappali tagozatra járnak, és normál tantárgyakat tanulnak. Ez az egyik lehetőség. A másik, hogy délután, illetve hétvégén járnak, nem minden nap, hanem most a pontos órarendjüket nem ismerem. Most is vannak ilyen diákeink, akiknek biztosítjuk azt, hogy mondjuk 2-kor el tudjanak menni, és így esti iskolába szerezzék meg az érettségét. A köszöntők után a diákok és szüleik megtekinthették a műhelyt is, ahol a tanulók átvehették a saját nevükkel fémjezett szerszámos ládát. Az igazgató intelmében a leendő gyakornokaiknak elmondta, hogy vigyázzanak a ládára és annak tartalmára, mert a jól felszerelt láda a villanyszerelő legjobb barátja. Fukuyamán kezdte és Tokióban fejezte be 3 hetes kelet-ázsiai turnéját a Győri Filharmonikus Zenekar. Magyarország és Japán közt 150 éve él és virágzik a kulturális, gazdasági és diplomáciai kapcsolat. A csütörtöki ünnepi záróhangversenyt a tokiói Musahino Zeneakadémián tartották.
A világhírű intézménynek 25 évig volt vendégprofesszora Berkes Kálmán, a Győri Együttes művészeti vezetője és a turné karmestere. A hangverseny előtt leleplezték a Győri Filharmonikus Zenekar ajándékát. Lebó Ferenc szobrászművész Liszt Ferencről készített alkotását. A Japán Zenei Intézményben eddig is helyet kaptak világhírű magyarjaink. A Bartók Bélát és Kodály Zoltánt megmintázó művek mellé kerül a zongoristát és zeneszerzőt megörökítő győri szobor is. A Győri Filharmonikus Zenekar idei kelet-ázsiai turnéjának fontos állomása volt még a keddi koncert is, amit a szöuli Lotte Hallban rendeztek meg. A szöuli és a tokiói koncertet a Külgazdasági és Külügyminisztérium is támogatta. A Romer Floris Művészeti és Történeti Múzeum két új kiállítása nyitotta meg kapuit a napokban az Eszterházy palotában. Az egyik tálat plakátokon mutatja be az 1969-es év hangulatát, a másik a 60-as, 70-es évek művészeinek munkáiból ad válogatást. A kiállításokon kifejezetten a győri mindennapokba pillanthatunk be, hogy milyen volt az élet 50 évvel ezelőtt. A 70 vagy 60 című kiállításon az érdeklődők a Rómer Múzeum gazdag képzőművészeti gyűjteményéből válogatott tárlatot tekinthetik meg. A magyar neo-avantgárd világ kétarcú jellegzetességét figyelhetjük itt meg. A kiállítás egyik része a geometrikus és nonfiguratív alkotásokra koncentrál, de láthatunk még a fémszobrász művésztelep kis plasztikáiból is válogatást. A múzeum gyűjteménye, a Vasilescu gyűjteménye, a Patkó gyűjtemény rész, az Oxigén Biennale gyűjteménye olyan kiváló alkotásokban gazdag, amely mindenképp arra méltó, hogy a nagy közönség előtt is bemutatásra kerüljön. Azért is, mert ennek a korszaknak a felfedezése az mind a múzeumok, mind pedig a kortárs műgyűjtés, a kereskedelmi galériák számára is egyaránt egy fontos terület. Ez a kiállítás három termen keresztül egy igazi neo-avantgárd tananyag mindenkinek, aki szeretné felfedezni ezt a világot, de egyfajta nosztalgia is azoknak a műkedvelőknek, akik fiatalként ezt az időszakot végigélték. Ezt a tárlatot december 1-ig tekinthetik meg az érdeklődők. A másik bemutató a Plakáttörténetek 1969 válogatása Pest-Budai Árverezőház gyűjteményéből címet viseli. A plakátok izgalmas kifejező módjai voltak a 60-as, 70-es éveknek, sőt, hát a 20. század növekvő fogyasztói társadalmának, és hát a magyar klasszikus plakátokat látjuk itt a kiállításon, azokat a plakátokat, amiket az mi meg az anyáink generációja még látott a falon Győrben. A kiállítás elmeséli, milyen volt az 1969-es év Győrben, mi volt akkor a sláger, mit játszottak a mozikban, és mi foglalkoztatta az embereket akkoriban. Ez egy időutazás, amit itt teszünk meg a plakátok között. Érdemes ezt az időutazást végigutazni, hiszen láthatjuk a 60-as, 70-es, 80-as évek kultúráját, és azt kell mondjanunk, hogy ez a kultúra is értékes és izgalmas kultúra volt. Sokat tud a mának üzenni, sokat tud a napjaink üzenni, és ez is a magyar művészet és a magyar kultúra része. Tiszteljük, szeressük és élvezzük őket. A plakátokat rendkívül tehetséges művészek készítették, és a nyomdatechnikának köszönhetően a mai napig megőrizték kiválóságukat. Aki kíváncsi arra, hogy milyen volt például a Bacsó Péter által rendezett Tanú című film plakátja, az december 31-ig megnézheti az Eszterházy palotában. Rendhagyó módját választott a tevékenységének bemutatására a Győr-Moson-Sopron megyei rendőrfőkapitányság bűnmegelőzési osztálya. A szervezet is csatlakozott az interneten futótűzként terjedő Tetris Challenge-hez, vagyis a Tetris kihíváshoz, ami azt jelenti, hogy egy madár távlatból készített képen szépen elrendezve mutatja be munkaeszközeit a kihívott, ez esetben a bűnmegelőzési osztály munkatársai. A csütörtök reggel rendhagyó módon indult a rendőrkapitányságon. A parkolóban egy szalagokkal körülhatárolt területre pakoltak a bűnmegelőzési osztály munkatársai. A cél, hogy az eszközeiket és a tevékenységüket bemutassák egy madártávlatból készített fotón. Ez a Tetris Challenge, vagyis a Tetris kihívás, mely futótűzként terjed az interneten. Ehhez csatlakoztak most a bűnmegelőzési osztály munkatársai is.
A rendőrség bűnmegelőzési munkatársaitól jellemzően azt szoktuk meg, hogy tanácsokat, megelőzési tippeket szoktak adni az állampolgároknak, hogy elkerüljük az áldozattá válást. Most a mai napon ezzel a kis élőképpel azt szerettük volna bemutatni, hogy milyen a mi munkánk, hogy dolgozunk, ebből próbáltunk meg egy kis ízelítőt adni, és gyakorlatilag a munkatársainkon kívül ugye azok a szemléltető eszközök jelentek meg a képen, amelyeket mi a mindennapi munkánk során használunk. A rendőrség az utóbbi időszakban számos olyan akcióban vett részt, ami a fiatalabb generációt célozza, és elsősorban a különböző közösségi média felületeken jelenik meg. Legutóbb egy táncot tanultak meg az egyenruhások, és egy flashmob keretében mutatták be a Városháza előtt. Most ezt a módját választották a bemutatkozásnak és a figyelemfelhívásnak. Futótűzként terjed az interneten ez a tetris kihívás. A rendőrség az Instagram felületen ad helyet a megjelent képeknek, ahol a kollégáink bemutatják azokat a szakterületeket, ahol dolgoznak, azokat az eszközöket, amivel dolgoznak. Megpróbálunk így kedvet csinálni ahhoz is, hogy akik ehhez a hivatáshoz kedvet éreznek, mélyebben be tudjanak tekinteni a rendőrök munkájába. Különböző szerszámok, rollapok, kiadványok is szerepelnek a képen. Fontos kellékek a szakemberek és a különböző korosztályok is. A részletes fotón bárki képet kaphat arról, hogyan és milyen eszközökkel is zajlik a napi munka a bűnmegelőzési osztályon. Azt próbáltuk meg szimbolizálni, hogy mi mindennel is foglalkozunk mi a mindennapjainkban. Így tehát megjelenik az élőképen a rendezvényeink, a kitelepüléseink, akár a kerékpárregisztráció, és egy nagyon fontos másik eleme a prevenciónak, az oktatási tevékenység. Ugye a képen látható különböző generációk is. Ezzel azt próbáltuk meg szimbolizálni, hogy az óvodától egészen a szépkorúakig mindenhol ott vagyunk, és próbáljuk őket felkészíteni arra, hogy ne váljanak áldozattá. A végeredmény magáért beszél. Az így elkészült kép megtalálható lesz a rendőrség Instagram oldalán, ahol sok más egyéb érdekes és színes kép is látható. Az ilyen és ehhez hasonló akcióknak nagy sikere van a fiatalabb generáció körében, legalábbis ezt tapasztalják, hangsúlyozta a rendőrőrnagy. Kedves nézőink, ezek voltak a nap legfontosabb hírei. Friss információkkal legközelebb, péntek este 7 órakor várjuk Önöket, itt a Győr Pluszon.